itt a te női ruhában szökött politikus Orbán Viktor a házában. De természetesen a helyzet ennél sokkal-sokkal súlyosabb, ugyanis azt látszik, hogy Nikola Gruevski ügye az most egy olyan határt, egy olyan vörös posztót jelent mind a magyar, mind a nemzetközi politikában, aminek az átlépésében a miniszterelnök elszámolta magát. Az első és legfontosabb, hogy a Párbeszéd szerint Nikola Gruevski nem kívánatos személy Magyarországon. Azt gondoljuk, hogy ennek a büntetés végrehajtás elől szökött ex-macedón miniszterelnöknek a helye a rács mögött van. Éppen ezért felszólítja a Párbeszéd Orbán Viktor miniszterelnököt, hogy haladéktalanul kezdje meg a jogellenesen Magyarország területén található szökevény kiadatását, hiszen tudjuk azt, hogy ma már nemzetközi körözés van ellene érvényben. Azt is tudjuk, hogy ez az ügy túlmutat azon, hogy mi lesz ennek a korrupcióba belebukott ex-macedón miniszterelnöknek a sorsa, hiszen ez egy nemzetközi geopolitikai kérdéskört is kinyit. Pontosan lehet azt tudni, hogy Észak-Macedónia, vagy a újonnan átnevezett Észak-Macedónia orosz és nyugati érdekszövetségek keresztüzében fekszik. Ez most pontosan egy olyan pillanatot teremtett a magyar miniszterelnöknek, ahol be kell fejezni a két kulacsos játékát, és egyértelműen állást kell foglalnia amellett, hogy melyik szövetségi rendszer tagjaként és elkötelezett híveként kíván működni. A Párbeszéd a NATO és az Európai Unió híveként azt felszólítja a miniszterelnököt arra, hogy fejezze be a keleti érdekek, az orosz érdekek és Vlagyimir Putyin személyes érdekeinek a kiszolgálását, és támogassa az Észak-Macedón szociáldemokrata kormányt abban a tekintetben, hogy a korrupcióba belebukott ex-miniszterelnököt elítélje, és támogassa Észak-Macedóniát a nyugati integrációban, támogassa abban, hogy közeledni tudjon az Európai Unióhoz és a NATO-hoz. De hova tovább felmerül itt még egy nagyon fontos kérdés, amiről a miniszterelnöknek számot kell adnia, és elsősorban a saját szavazóinak kell ebben a kérdésben számot adnia, ugyanis ez az ember, ez a szökött bűnöző, illegálisan lépte át azt a déli magyar határt, amelyet a Fidesz szerint egyébként mindennél jobban őrzünk most, ahova a Fidesz és Orbán Viktor kerítést is építetett. Az ex-macedón miniszterelnök ugyanis útlevél nélkül lépte át a határt, és a miniszterelnöknek azt gondolom azonnali válaszadási kényszere van minden magyar állampolgár felé. Hogyan fordulhatott elő ez a fiaskó? Hogyan fordulhatott elő az, hogy egy szökevény, ha úgy tetszik, egy illegális migráns útlevél nélkül léphette át a déli magyar határt. Ez szembe megy a magyar kormány összes korábbi törekvéseivel, elárulja gyakorlatilag azt a politikát, amit Orbán Viktor ebben az ügyben hirdetett, és szembe köpi azokat a fideszes választókat is, akik eddig azért szavaztak Orbán Viktorra, mert a határaink megvédését várták a magyar miniszterelnöktől. A felmerülő sajtóhírekre tehát azonnali reakcióra van szükség, nem lefolytatható az, amit Szijjártó Péter ma elkezdett, hogy húzza és halogatja a válaszadást. Ebben az ügyben a magyar miniszterelnöknek személyesen egy sürgősséggel megtartott és sürgősségi sajtótájékoztatón kell választ adnia. Azokra a kérdésekre tehát, hogy miért ment bele a magyar kormány egyáltalán ebbe a cinkossági együttműködésbe, miért bújtatja az ex-macedón miniszterelnököt. Válasz kell a magyar miniszterelnöknek adni arra a kérdésre is, hogyan fordulhatott elő, hogy útlevél nélkül bejutott ez a börtöntöltelék, szökevény, ez a korrupt ex-miniszterelnök Magyarország területére kijátszva a magyar határvédelmet, és hát tényleg válasz kell adni arra is, hogy bújtatja a saját házában, női ruhában, ahogy azt egyébként a Macedon TV és a Blick bulvár híreiből ma hallhattuk. Tehát ez a három kérdés van. Ha ezt a miniszterelnök nem teszi meg, azzal egyértelműen elárulja a nyugati szövetségi rendszert, egyértelműen elárulja a saját választóit, és abban az értelemben, vagy ebben a helyzetben egyértelműen meg kell fontolni a lemondását, ha nem akar ugyanerre a sorsra jutni, mint az ex-macedón miniszterelnök. Köszönöm szépen, én ezeket kívántam elmondani, hogyha van bármilyen kérdés témában, vagy más témában, akkor nagyon szívesen válaszolok.